Májusfa döntésre gyűltek össze szombaton a garázsbarátok és meghívott vendégei Keszthelyen. A Fodor utcában lévő egyik garázssor mögött egy hónapja áll a májusfa, amelyet három barát állított. A rajta lévő tábla azt hirdeti, a fát a vírus legyőzésére és mindenki örömére állították fel az árokparton. A szervezők május utolsó hétvégéjén közös programra invitálták barátaikat, ismerőseiket, a meghívott vendégeket egy pohár itallal, pogácsával és más finomságokkal kínálták. Az én szemszögemben, aki ugye nagyon sokáig ugye sportból éltem, meg ugye sportban voltam, az ilyen baráti összejövetelek, ezek kovácsolja össze a társaságot, és ez viszi előre az embereket szerintem. És köszönöm a meghívást, és remélem, hogy jól fogjuk érezni magunkat. A májusfát ugyan nem a hagyományos módon döntötték ki, de nem is ez volt a cél. A program egyrészt a ma már egyre kevesebb helyen élő hagyomány őrzésére és a közös együttlétre fókuszált. A garázsbarátok egyébként is nagyon aktívak, húsvétkor is készítettek dekorációt, és a jövőre nézve is számos ötletük van. A májusfa döntés szervezői és résztvevői egyetértettek abban, nagy öröm, hogy újra lehet találkozni és közösen részt venni jó hangulatú programokon. Hárman vagyunk, kimondott garázsbarátok, Szabó Kálmán, Gárdi Attila, meg Lakics Miklós. És a Kálmán fejébe kiütött ez a gondolat, hogy állítsunk májusfát. Én sokat gondolkodtam, mert 10 másodperc múlva rávágtam, jó, állítsunk fát. Aztán elmentem, szereztem fát, végrehajtottuk, és hát ne csak a miénk legyen, hanem kiírtuk, hogy a közösség, meg hát a vírusnak, mindenkinek. Hát ezért csináltuk, legyenek is valami ebbe a környékben. A garázsbarátok ugyan hivatalosan hárman vannak, de nagyon sok barátjuk van, akikkel szívesen töltik együtt az idejüket. Ők mindannyian meghívást kaptak a programra, ahol lehetőség nyílt beszélgetni egymással. A garázsban az asszonyok sem tétlenkedtek, kolbászt sütöttek és terített asztallal várták a vendégeket. A garázsbarátok a nyárra is terveznek programot, ennek részleteit azonban egyelőre nem árulták el.